Gyorsan el kell dugnom az importált japán nasi dobozomat. Jaj, nagy bajom! Könyörgök, ne edd meg a különleges japán! Csak ez ne! Csak ezt ne, nagy majom! Ne edd meg a banánt! Jaj, ne! Az előbb pucoltam meg. Most mi lesz? Csak úgy tűrjük, hogy megjeledik, és mindenki életét felfalja. Apuci, meg fog enni engem a nagy szőrös majom? Nem, dehogy eszik meg. Majd adok én neki egy ilyet, meg adok neki egy olyat. Megtanítom én kesztyűbe dudálni. De jó! Jól hallottam, Múresre akarod tanítani nagy majmot? Nem, dehogy! Csak Berekuty miatt mondtam, kizárt! Apukám azt mondta, hogy a nagy majom soha nem eszik meg engem, mert az én apukám a legjobb apu a világon! Ezért vagyok olyan aranyos és tökéletes! Így van, egyetlen egy édes kis angyalkám, és apukád mindenre képes! Nos, szerény véleményem szerint a te nevelési módszeredre van szükség ebben a városban. Tegyen le, kérem, Mr. Jinx. Nemrég megvizsgáltuk nagymajom agyát, és kiderült, hogy egy totyogó értelmi szintjén van, vagy csak allergiás a napraforgóra. Nem 95, 75%-ban biztos vagyok, hogy totyogó. Azt akarom mondani, hogy biztosan jó hasznát vennénk nevelési módszereidnek, idézem, hogy megtanítsd kesztyűbe dudálni, idézet bezárva. Ez bármelyik szülő megteheti. Én nem, az én gyerekeim mind szemétre valók. Igen, én velejéig gonosz vagyok. Így facér. Fogadd el, kutyapu. Csak te állíthatod meg nagymajom mindennapi terrorját. Én... Mindig tudtam, hogy te vagy az én erős és bátor hősöm. Hát persze, Berekuty. Apukád mindig mindent helyrehoz. Éjjel, tessék, népünk megmentője, hadd legyek én a lovad. Azt hittem, hogy csak Foxy Maxit cipeled. Nem, ezentúl már nem. Te vagy a hős. Hős, igaz? Na jó, ha annyira akarjátok! G-Jinxy előre! Itt jön ő, a megmentő, a menő. Itt jön ő, nincs nála jobb vezér. Itt jön ő, az agyát hagyja közel. Előzi mind a vészt, a bajt, és nincs mi többet kell. Ő nem túl nagy. De jó hullámú rezeg. Nem túl muszklis. Megéli-e a tele? És ész sincs sok. Nem! Megtudjátok hamar, hogy az apukám egy hős. Azt mondta, hogy megvédi, és ebben ő egy hős. Hát ez jól esett. Mindenki engem éltet, hogy... Nagy majom! Jaj, ne! Már megint éhes! A csodába, már itt is van. Mi lesz a nevelési stratégiád, kutyapu? Szobafogság, elveszed a videójátékát, vagy testi fenyítés? Annál is jobb! Hé, te, nagy főemlős! Ha nem hagyod abba most rögtön az apálást, úgy megölellek, hogy levegőt sem kapsz! Mondd csak bele, kuty, voltál te már egyáltalán büntetésben? Én az ölelést szeretem! Mr. Jinx, hozna ennek a kiskutyának egy szemkötőt? Jobb, ha ezt nem nézi végig. Na gyere, te óriás, gyere csak ide! Hát igen, ez Berekutynál általában bejön. Akkor jöjjön a nehéz fegyverzet! Könyörgök, ne edd meg az ennivalónkat! Veszek neked egy új hajas babát, ne edd meg! Akkor megemelem a zseppénzedet, vagy kapsz tőlem 1000 puszikát! Tényleg nagyon korán sötét, Erik!